Természetes, hogy egy szituáció két eleme közül az egyik fölé emelkedik a másiknak. Például egy beszélgetés során az egyik átvevő lesz, a másik meg átadó. Ez a folyamat kivétel nélkül minden egyes kontaktusban elindul. A kérdés az, hogy számodra ez milyen eredménnyel zárul. Játsszuk el egy kicsit azzal a szóval, hogy birodalom. Eredetileg ez egy politikai és gazdasági kifejezés. De kreatívan használva a szó jelentését, életünk eseményeire és viselkedésünkre is hasznos hasonlatokat találhatunk. Ilyen egy tinédzser szobája is. Láthatólag káosz uralkodik benne, valójában mindez egy szuperrendezettség. A szoba megmutatja, hogy mi történik a lakójával, aki éppen egy hatalmas és folyamatos átalakulásban van. Éppen most veszi át az irányítást és a hatalmat a saját élete felett. Önállósodik. Ez látszik a birodalmán, a szobájában és a viselkedésében is. De ilyen egy tárgyalási szituáció is. Mikor és milyen intenzitással érvek és ellenérvek csapnak össze. Ha van egy gondolat, amely érvényesülhet, akkor a vita felépít egy új irányt. Ha nincs, és a felek csak semlegesítik egymást, akkor eredmény nélkül marad mindenki. Most nézzük és lássuk az életünket egy kellő távolságról, a rendszerek és a szerveződések szintjéről. Természetes működés az, hogy a tudás és a felelősség alapján mindig kialakul a fölé és alárendeltségek rendszere. Bármely társadalmi összejövetelen, akár egy baráti beszélgetésben is felmerül, aki tud többet, kinek van nagyobb felelőssége vagy ereje kérdés. Az irányító személy mindig az lesz, aki jóval többet tud, nagyobb a felelőssége, nagyobb az ereje a többiek felett. Önmagában bármely tulajdonság is elegendő egy akarat érvényesítéséhez. Ugyanez igaz a három jellemző együttes megjelenésére is. Nagyon leegyszerűsítve, ha tudás nagyobb a másik kettőnél, akkor értelmes, ha az erő, akkor erőszakos, ha a felelősség, akkor gondoskodó társadalom jön létre. Önmagában viszont egyik jellemző sem elegendő egy boldog társadalom kialakulásához. Életszerű, hogy egy vezetőben mindhárom, de legalább kettő erősen benne van. Amennyiben a felelőssége kisebb lesz, mint például a tudása, de van ereje, akkor diktatúra fog kialakulni. Ha a felelősség nagyobb mindkettőnél, valamint az erő és a tudás is elegendő, akkor felépülhet egy olyan társadalom, cég, család vagy párkapcsolat, amelyben a legnagyobb esélye van mindenkinek, hogy boldog életet éljen. A birodalom szó az erő, a tudás és a felelősség komplexitása összetettsége. Számodra mindez nem más, mint az életed minőségét jelző szó. Tehát ha rendelkezel megfelelő erővel, tudással, felelősséggel magad és mások irányába, akkor a vágyaid érvényesülhetnek. Mindennek a szabályzó rendszere pedig a felelősséged lesz. Így uralkodhatsz magadon, tehát tudatosan képes vagy fejleszteni a tehetségedet. Legyőzheted a gyengeségeidet, és mások számára előnyösen tudod érvényesíteni az elképzeléseidet. Tanulj építeni, fokozatosan összekötni a tudásodat mások tudásával. Tanuld meg fejleszteni az érzelmeidet. Szeress és légy szerethető. Tanulj együttműködni másokkal. És ha mindez már eredményt hozott, akkor másokat is taníts meg erre. Azért játszom ezzel a szóval, hogy érezhető legyen számodra annak a fontossága, hogy az életed és mások életének a jobbátételéhez nem csak lehetőséged, hanem a megfelelő tudással hatalmad is van. Az új tudásnak uralkodnia kell a régi felett. Így lehet jobb és szabadabb életed.